A karácsony eljön. Gyerünk, boldogan, tudja meg a világ, karácsony napja van. Kis karácsony, nagy karácsony, kisült-e már a karácsony, ha kisült már, ide vélem. Lábam jaj, de fázik, tartom a nyalat, és szívázik. Ha kiszállnak, ha kiszállnak, ezért van most szép karácsony, béke szálljon minden házra, kis családra, nagy családra, karácsony fa. Mosolyogva fönn az égen, szól egy csillag két társának, nem mennénk le Jézuskához, melengessük, hát ha fázik, keljünk útra jászolához. Így beszélnek, jődögélnek, égi útról földi útra, kis Jézuska jászol, visz a három csillag útja, és odalent, már az ajtón, fűszállal, kis báránytérbe, így szól. E füvecskét hoztam én, a Jézuska, jönnek lepkék édes mézzel, jön a szellő virágporral, jönnek a három királyok, jönnek pásztorok nagy pottal. Hoznak, jönnek, a Morini elfelejtette. Mosolyogna Jézus rájuk, de alszik már, nincsen ébren. Három pásztor őrzi álmát, három csillag fent az égen. Szálljatok le, szálljatok le, karácsony is angyalok, zörgessetek már. Karácsonyi csengő vagyok, csilingelek az ágon, örüljetek, megérkezett Félországból karácsony. Szólj csengő, szólj csengő, szólj kis harang, eljött szép karácsony, ünnep van ránk most, fenyőfának fénye, szikrázik a sötétbe. Mindenki szólj csengő, Szent karácsony éjjel, vigdalunk száll az égbe. Szólj csengő, szólj kis harang, szólj csengő, szólj szép harang. Boldog karácsony! Egy, kettő, boldog karácsony! Van egy
csoda, a karácsony csodája, amire várunk, és ami teljesedik. De ez a csoda nem színes szalagokkal átkötött dobozban rejlik. Nem a feldíszített zöld fenyő alatt találjuk. Ezt a csodát más út kell keresni, más út lehet megtalálni. Ez a csoda a kedves szavakban, őszinte szívből jövő kívánságokban, szerető érzésben érkezik. És kell ennél nagyobb ajándék? A következő 365 napban ezek kísérnek, ezek adnak erőt. Nem a csomagban lapuló tárgyak, hanem csak is ezek. A karácsony nem elérkezik, hanem mi magunk hozzuk létre a varást. Ez a karácsony csodája. Zúz majd a csillan a fákon a fényben, rezzen a bokros, lebben a szél, hópie szállongó, táncol a légben, halkanosonva itt van a tél. Hópie állam, szálljon a földre, földre köszönjön újra az ég, égre emelje szemét az ember, embertől emberre áradjon a fény. Esik a hó, mint egy álom, a szürkületben mégis minden világosabb, minden. Csendes és fehéren tiszta, hófehéren békés. A hópihék néma csendben ölelkeznek odakin. A vározzaját pihepuha párna nyálta el. Csak a fehér lepel létezne, átláthatatlanul, mint egy csipkefüggöny. Talán béke érkezik a hópihékkel. Zöld volt egyszerű, és körd most a tűrevein megcsillant a fény. Az aljáró szél megsimogatta, könycseppet törölt tűlevelén. Volt, hogy madarak szálltak ágaira, hintáztatták, mint anya a gyermekét. Majd jöttek, kik arra jártak, mindig megdicsérték. Majd jöttek, megfogták, jól lelázták, melegedni maguk közé vitték. Angyali kezek dolgoztak rajta, szeretettel, szívvel díszítették. Csodás volt, szép, egyszerű és tiszta. Fényével elhozta a hitet közét, ajándékként sok-sok gyertya égett rajta, örömöt varázsolt, reményt adott reményt. Szárd meg, Uram Isten, a sírót, a kérőt, adják karácsony fát, ekekig érőt. Minden tűlevelét rog meg ezer jóval, magyaróval, fankkal, cukorral, dióval. Minden ágabogát te teljesen ragd meg, a kalácsot, a kolbász, a sonkát, se te tagadd meg. Aggass valamit rá kicsinek és nagynak, ruhát a szegénynek, szívet a gazdagnak. Gyűjts alá a népnek, apróját és nagyját, aztán Uram Isten, lásd meg azt a nagy fát. Bácsik, nénik, anyák, apák, Isten hozta ide hozzánk. De jól tették, hogy eljöttek látni a mi ünnepünket. Cseng a dalunk, zeng a versünk, örüljenek együtt velünk. Ennek a szép vég órának, kis Jézuska áldásának. Jön a tél, az ősszel búcsúzik. Zúg a szél, fut a tél, út jegén elcsúszik. Elcsúszik, elterül, tavaszig itt marad, hólepedő felett, felhő paplan alatt. Hurrá, hurrá, itt van a legfehérebb hónaplabda. Nem is tudod akkorára kitárni a kezed, mint amekkora hely kéne ahhoz, hogy beleférjen ennek a hónapnak a sok-sok öröme ajándéka. Neked mit hoz a december? Vajon kit vársz olyan nagy izgalommal az első héten? Kiszóltál ilyen költőzőben, mint a világon nem zavasabb volna. Csizmája nyaki dél, szakáll a hófehér. Kócsosan zonáltál a gold és a jegyekkel, ajkán mosolyú, dúd a látszik. A domtetőn felül maga is a szánra, ismeri az utat, 100 éve is járja. Nem is kell kérdeznem, gondolom gyerekek, hogy ez a kis öreg kicsoda ki lehet. Télapó ő viszont, aki minden évben megjelent nálad titokban szerényen, és a kis csomagot elhozza időre, elrejti fényes rekettét kis cipőben. No, mert a békásoknak biza azt is ad ott, de csak az, annak, aki néha rossz volt. Áll a bál, táncot jár, hófehecskék szállnak, mintha minden hófehel, fehér számú szállnak. Estére fáradnak, lassan pihintélnek, el is álmosodnak, aludni is térnek. Hallgat a nagy erdő, romblevél nincs rajta, fázó kopásságát hópihet akarja.
Úpihet akarja, védi altat gatja, tavasztról álmodik, ága bogja galja. Csak a tűlövelők fenyők üdezölje, víraszt hóban fagyban, szintén ez a földre. Szintén ez a földre, mind frissebb vidámak, valami nagy titka van a fenyőfának. Doboza csendesebb, mint a madár szárnya, mint a csillag hóna, mint a lepke szána, szirom rózsáról, hangtalan száll a hír, fenyők dobozáról. Készüljetek fenyők, ha holnap virrad, vigyetek örömhír kicsiknek, nagyoknak, kicsiknek, nagyoknak, országnak, világnak, jövendő biké, népek erre várnak. Messze a nagy erdőn élt egy kis fenyőfa, nem volt szép virága, nem volt sűrű lombja, szomorúan nézett szét erdő réten tája. Nem lát meg senki sem, hiába is várom, ó, ha szép lehetnék, de gyönyörű álom. Elmúlt a nyár, az ősz, elérkezett a tél. Hópelyhekkel játszott a fagyos téli szél, a kicsi fenyőfa szívét bánat rágta. Nem leszek szép soha, hiába, hiába, de nincs csak kiár itt, embereket látok. Ugyan mit keresnek, nincsenek virágok. Ága között a szél fűhűve muzsikál, ólepi be az erdő, csend, hona itt a táj. Az erdőben vidám kiáltozás hallik. Apám, édesapám, megtaláltam, itt mi. Édesapám, jöjjön, hol a kis baltácska? Ne keressük tovább, itt egy fenyőfácska. Zúzmarás az ága, szép zöld a levele. Jöjjön, édesapám, menjünk haza vele. Jövök, fiam, lányom, hozom a kis baltát, együtt visszük haza ezt a kis fenyőfát. A kisfát kivágták, elhozták hozzátok, így lett karácsonyfa, szép zöld fenyőfátok. Rajta csillogó dísz, aranyalma dió, alatta sok játék, minden mi szép, mi jó. Ő lett a világnak legboldogabb fája, így teljesedett be a fenyőfa álma. Csillogó szép fenyőfa, oly jó az illatod, s milyen magasra nőttél, lám, én mi csöp vagyok. Jól fel kell ágaskodnom, hogy megcsodáljalak, álmodni sem lehet szebbet, aranyló ágakat. Úgy vártalak karácsony, esték legszebbike, fényszeretett ajándék, szállongó hópihe. Ma mindjárt egybe gyűltünk, nénik, bácsik, gyermekek, üdvözölni a kis Jézus, ki el napon született. Gyertek, gyertek a jászolához, a sok gyertya már ragyog, fent az égben üdvéneket zengenek az angyalok. Harag, panasz, keserűség, szálljon messze napon, szelíd, csöndes megnyugvásra, enyhüljön a fájdalom. Gyertek, gyertek valahányan, kicsik, nagyok, öregek, szeretettel, békészséggel terik meg a szívetek. Karácsonyfa félig ragyog, örüljünk, hát gyermekek, örvendjetek velünk együtt, mit kik hozzánk jöttetek. Ragyogjon fel a múlt fénye, nektek is volt kisfátok, a Jézuska érkezését szívdobogva vártátok. Az a régi karácsonyfa, az a régi szent meleg, dobogtassa meg ma újra emlékével szívetek. Betlehemi jászol előtt, legyünk mind-mind gyermekek, áradjon ránk égi fénnyel az isteni szeretet.
karácsony éjjel jöjj már, karácsony éjjel jöjj már, karácsony éjjel szívünk úgy vár. Karácsony éjjel jöjj már, karácsony éjjel jöjj már, karácsony éjjel szívünk úgy vár. Karácsonyfa, megérkeztél végre, hálás szívvel, nagy örömmel tekintünk az égre. Áldott legyen Jézuska, aki nekünk küldte, aki gondol, mindig gondol a jó gyermekekre. Jó Istenünk, kérünk téged, nézd le ránk mostan, áld meg minket, szüleinket, s mindenkit kit van. Itt ismét köszöbben a drága szent este, kis szívem készen el, hófehérre festve. Bogárka szemembe örömlen kigyullad, mosolygós ajkam dal-dalra zánk hullad. Így várom, fogadom, hófehér szívembe az édes Jézuskát karácsony szent este. Így zenged glóriát, bőáldás csönesdve, angyalok karával karácsony szent este. Csillogó zúzmarák ölelik a fákat, a csikorgó hidegben az angyalok szállnak. Apró szárnyaikkal csapdosnak az égben, kívánságot ellesik fent a szélben. Pilleként szállnak felfele az álmok, fent a felhők között vágyad megtalálod. Millió kívánság, millió szeretet, ott fent párosodnak, s idelent megleled. Megleled a csodán, mit annyira vártál, hogy te fontos legyél, és hogy te is adjál. Körbeölel téged a szeretet karja, s megszólal végre az ünnepi csengő hangja. Elsuhon az angyal, s csomagon megleled, családokat hoz ma össze. Szent karácsony éjszakája, te vagy minden gyermek álma, itt vagy végre. Annyi a szárnyon, sohan szápa száz határon, hogy a tiszta, boldog béke sugározzék földre égre. Szent karácsony, drága ünnep, az angyalok is örülnek. A szent este nem mindenkinek igazi, sok ember szegénységben tölti, de mindaddig senki sem szegény, ameddig képel szeretetben élni. Fújjon hópihe, halka hideg éjjel, legyen ez a leggyönyörűbb est minden évben, éljen boldogság mindenki szívében. Csillagport szólnak ma angyalok, s ítelen szeretetté válik. Fényként szűrődik az ablakon, s a szívekben tovább lélegít. Járjon át téged is ez csoda, ez a szent karácsonyi béke, s angyalok csillagporra ragyogjon mindenki lelkében. Az angyalok tovaszának, de valami itt ragad, milliónyi szeretet, mely ajándék marad. Kis Jézuskát ünnepelni összegyűltünk máma, talán eljön az idén is a mi iskolánkba. Ho,
Hogyha eljön, mondok neki egy szép csengő verset, dalolok egy vígnótát a karácsonyfa mellett. Úgy csak jönne, hiszen tudja, mennyire kívánjuk, szent karácsony ünnepére, szent örömmel várjuk. Összeteszem két kezemet buzgó imádságra, úgy köszöntöm kis Jézuskát születésnapjára. Te vagy az az egy nap a küzdelmes évben, mikor csak szeretünk a fenyők tövében, mintha az a sok fa egyetlen fa volna, s az egész világot betakarná lombja, s mintha az a sok szív mindegy nagy szív volna, egymásra hajolva. Elindulunk a fény után, és karácsony lesz egész éven át.
karácsony lesz egész éven át. Boldog karácsony kívánunk! Hölgyeim, uraim, egy kis figyelmet kérnék. Szeretném megkérni minden kedves jelenlévőt, hogy jöjjenek közelebb, és velünk együtt énekeljék el a következő dalt. Mennyből az angyal lejött hozzátok, pásztorok, pásztorok, hogy Betlehemben sietve menvén lássátok, lássátok Istennek fia, aki született, jászolva, jászolva, ő lesz a néktek üdvözítőtök, valóban, valóban, mellette vagyon az édesanyja, Mária, Mária, barmok közt fekszik, jászolban nyugszik, Szent fia, Szent fia, el is mennének köszöntésére, azonnal, azonnal, szép ajándékot vívén szívükben magukkal, magukkal, a kis Jézuskát egyenlőképpen imádják, imádják, a nagyon Istenjel nagyon jóért mindadják, mindadják. Hölgyeim, uraim, még most szeretném bejelenteni, hogy van közöttünk egy kedves klubtag, aki ezen a napon tölti a 80. születésnapját. Hát igaz, hogy nem karácsonyi alkalomhoz illő dal, de szeretnénk fölköszönteni a 80. születésnapján, és köszöntsük mind azokat, akik ezen a napon töltik a születésnapjukat. Hát Bognárné Eftike néni az ünnepel. Az ünnepel, hogy tudja mindenki. Boldog, boldog, boldog születésnapot! Kívánjuk, hogy legyen még sok ilyen szép napot. Boldog, boldog, boldog születésnapot! Kívánjuk, hogy legyen még sok ilyen szép nap. Köszönöm, hogy járva a Esőről és saját dala Lipi Gyóka zenekarnak a nagylemezéről. Karácsonynak éjjel én az a címe. Karácsonynak éjjel én, a szeretetnek ünnepén, az utcán fehér takaró, mindent elborít a hó. A sok gyerek arra vár, hogy a kis Jézuska jön-e már, s ajándékot hoz neki, s a falát eszi. Egy könnyű
kékes szemű kisfiú, ki ilyenkor is szomorú, kinek ajándéka nem lehet, pedig hogy reménykedett. Arcán könnyed csordogál, kin hideg szél fújdogál, de szívében még ég a láng, örökké talán. Ajándékot nem kapott, pedig mindig úgy szót fogadott, nem sajnálják csak a csillagok. De úgy éjfél felé az angyalok kicsi játékvonatot adtak még kis álmában mosolygott. Lehet, hogy még nem sokszor hallhattátok, de azért szerintem egy nem rossz dal volt is. Akkor legyenek olyan karácsonyi dalok, amelyiket mindenki ismer, szerintem. Nem tudom, itt a énekkar is itt van, ha be tudnának kapcsolódni, nagyon jó lenne. A Kis Karácsony, Nagy Karácsony című dalt, akár még ők is tudnák itt énekelni velem együtt. Kisült-e már a kalácsom, ha kisült már ide véle, ha negyem meg melegébe. Vigyázzál, alattál meg egy kövön. Kis fenyőfa, nagy fenyőfa, kisült-e már a malacka, ha kisült már ide véle, ha negyem meg melegébe. Ha kisült már ide véle, ha negyem meg melegébe. Jaj, de szép a karácsonyfa, ragyog rajta a sok gyertya. Itt egy szép könyv, ott egy labda. Jaj, de szép a karácsonyfa, itt egy szép könyv, ott egy labda. Jaj, de szép a karácsonyfa. Kis karácsony, nagy karácsony, van-e kolbász a padláson? Ha nincs kolbász a padláson, nem ér semmit a karácsony. Ha nincs kolbász a padláson, nem ér semmit a karácsony. Kezem, lábam, jaj, de fázik, talpam alatt jég szikrázik. Ha szikrázik, hadd szikrázzon,
azért van ma szép karácsony. Ha szikrázik, hadd szikrázzon, azért van itt szép karácsony. Béke szálljon minden házra, kis családra, nagy családra. Karácsonyfa, fenyő ága, hintsél békét a világra. Karácsonyfa, hintsél békét a világra. Egy nagyon tapsot szerintem megérdem, hogy itt a Forradból társaságában úgy látom, hogy kezd megjönni a hangulat. És a mennyből az angyal, hé, mi most következik, amit énekeltek? Hát el ne menjenek, a világ minden kincsérse. Legalább lesz hozzá egy kis zene is. Nagyon tapsod, megérdemelnek azért, nem? Persze a gázsimból nem kapnak, de hát mindegy, azért legalább énekelhetek itt zenére egy jót. Hát én a tortára elvitték, úgyhogy most már én is ilyen vagyok, ilyen szigorú. Akkor egy ismertebb dal fog következni, valamikor 80-as években volt egy ilyen zenekar, egy piramis. Sajnos most temettük el Somlajos bácsit, a basszusgitárosokat. De azért emlékezzünk rá is sok szeretettel meg ezzel a dallal. Aki tudja, segítsen énekel, vagy magába énekeljen egy jót. Ne ott van a tükör előtt, itt most.
nézem, hogy az est leszáll az ablakom előtt. Ezüstbe és fehérbe öltözik a föld, álmaink és bűneink, jó és rossz tetteink, ma hót akarja. És bárki vagy, szeretném, hogy légy ma este egy kicsit boldogabb. Kívánj igazi ünnepet, kívánj igazabb életet, ahogyan én neked. Kívánj a szónak nyílt utat, és a dalnak tiszta hangokat. Kívánt, hogy mindig úgy szeressenek, ahogy szeretnék, hogy szeressenek. Kívánj a szónak nyílt utat, és a dalnak tiszta hangokat. Kívánt, hogy mindig, köszönöm, úgy szeressenek, ahogy szeretnék, hogy szeressenek. Kívánt, hogy mindaz, amit ma éjjel gondoltál, ugyanúgy igaz legyen holnap s holnap után. Kívánj igazi ünnepet, kívánj igazabb életet, békés karácsonyt mindenkinek, békés karácsonyt mindenkinek. Békés karácsony mindenkinek, békés karácsony mindenkinek. Egy nagy napsor megérdemlek szerintem, meg ti is persze, hogy meghallgatjátok ezt a jó kis dalokat. Akinek tetszett, meg pláne. Megint csak egy karácsonyi dal fog következni. Valamikor a Historika zenekar játszotta meg mi is. Ez is cserépen egyetlen csillag az égen, egyedül van, de már pont elég. Minden átjáró fénye, maga a mindenség, ma fogjuk meg egymás kezét. Így kéne egész évben, nem tudom, hogy máskor miért nem. Miért tőlem várd, amit tőled ér? Felkerül a dísz a fára,
különleges gyertya lángja ég, a szeretet ünnepén. Az élet valakinek ma kezdődött el, valaki nehezen érte el, valakinek pont ma véget ért. Kísérjen a szeretet fénye, ne fáradjál az út végére, jóért, rosszért, köszönet mindenért. Amíg élnek a fák, amíg látom a hegyeket, addig úgy gondolok rád, ahogy kacannak a gyerekek, tiszta szívvel, szeretettel, könnyes szemmel, őszintén, mert mindenhez szeretet kell, ami erősebb, mint én. Amíg élnek a fák, amíg látom a hegyeket, addig úgy gondolok rád. Köszönöm! Ahogy kacannak a gyerekek, tiszta szívvel, szeretettel, könnyes szemmel, őszintén, mert mindenhez szeretet kell, ami erősebb, mint én. Amíg élnek a fák, amíg látom a hegyeket, addig úgy gondolok rád. Ahogy kacannak a gyerekek, tiszta szívvel, szeretettel, könnyes szemmel, őszintén, mert mindenhez szeretet kell, ami erősebb, mint én. Amíg élnek a fák, amíg látom a hegyeket, addig úgy gondolok rád. Ahogy kacannak a gyerekek, tiszta szívvel, szeretettel, könnyes szemmel, őszintén, mert mindenhez szeretet kell, ami erősebb, mint én. Jó volt a dal? Akkor a tapsot várom nagyon. Nagyon ki vagyok égezve a tapsotokra. Csak aztán a gyerekeknek szól az a kis dal. Nem hívott senki, magamtól jöttem én, színezüst vonattal keresztül hét megyén. Játszunk most együtt, amíg csak lehet, remélem nem felejt ez sokáig el, ha egyszer elmegyek. Nem várt rám senki, mégis itt vagyok. Tépérföldes csizma, sarka elkopott. Játszunk most együtt, amíg csak lehet. Remélem nem felejt ez sokáig el, ha egyszer elmegyek. Nem érkezett hozzám gépelt üzenet, nem kért fel senki, hogy daloljak neked. Játszunk most együtt, amíg csak lehet. Remélem nem felejt ez sokáig el, ha egyszer elmegyek. Ne kérdezz tőlem, hogy meddig maradok. A játék vége, ez előttem is titok. Játszunk most együtt, amíg csak lehet. Remélem nem felejt ez sokáig el, ha egyszer elmegyek. Remélem nem felejt ez sokáig el, ha egyszer elmegyek.
Gyertek táncolni! Remélem nem felejtesz sokáig el, ha egyszer elmegyek. Remélem nem felejtesz sokáig el, ha egyszer elmegyek. Lehet, hogy nem fog megjönni. De most nagyon jó. Látom. Ó, de szép. Ooh, my baby.
hagyomány számunkra ez, hogy egy ilyen karácsonyváros sokadalommal itt a napi forgatagból kiszakadni szeretnénk, hogy az itteni lakosok kiszakadjanak, és kicsit megálljanak, kicsit borozzanak, beszélgessenek, teázzanak, a gyerekek rohangálassanak, és magáról a karácsonyról egymással beszéljenek, és tényleg a szeretet ünnepe is az összetartozás ünnepének elő hete legyen ez, mint olyan, amivel készültünk most, hogy évről évre próbáljuk a helyi dolgokat megmutatni. Szerencsére ez bővült, eddig az óvodások, iskolások, de idén szerencsére a bacsírták is tudtak már pár karácsonyi éneket, illetve van mindig egy állandó fellépőnk, aki karácsonyi énekeket szokott énekelni a gyerekeknek, illetve a felnőtteknek. És mindezek mellett ugye finom teát és mézes kalácsot kínálnak. Mit lehet tudni a kalácsokról, kik készítették? Így van, ez teljesen egy ilyen lakossági összefogás. A forrábort és teát a képviselőtestület, illetve mi adjuk össze így végül is erre a anyagi javakat, és úgy is készítjük, hogy az itt dolgozók, illetve a képviselők dolgoznak vele, a lakosságot szolgálják ki, és értük vagyunk. Illetve a helyi idénsklubból, illetve ebből a klubból sokan sütnek süteményt, és nagy szeretettel hozzák be, és ezt kínáljuk körbe a lakosok, illetve a vendégek körében. Próbáljuk mi is minden évről évre karácsonyi hangulatba öltöztetni ezt a teret, mert ez egy ilyen szép közösségi terünk, én úgy gondolnám, és itt tényleg mindenki nyugodtan elsétálgatott, elbeszélgetett egymással, és próbáljuk mindenkinek egy kicsit odavarázsolni azt, hogy ezt az ünnepet értékelni tudja, mert ebben a rohanó világban nagyon nehéz ma már, és pont ez legyen egy olyan nyugalom szigete, ami nem arról szól, hogy rohanunk az ajándék után, rohanunk, hogy mi legyen az asztalon, hanem arról szól, hogy kicsit megálljunk és pihenjünk, és nyugodtak tudjunk lenni itt. Egy kisebb településen mennyire érezhető ilyenkor a szeretet, a közösség ereje, mint esetleg egy nagyobb városban? Itt nálatok jobban összefognak-e ilyenkor az emberek? Igen, ez egy érdekes dolog. Én ugye a nagyvárosi életet tanulmányomat tapasztaltam meg. Itt talán azért jobban odafigyelünk egymásra. Talán az van, hogy jobban el tudunk beszélgetni. Talán nem olyan személytelen, nagyon egyszerű, kijön 100 ember, 150 ember, és mindenki köszön mindenkinek. És ez nem csak egy álságos dolog, hanem ismerjük egymást, és viszonylag odafigyelünk egymásra. Ez szerintem egy kis településnek nagy előnye a városhoz képest, és tudunk így együtt szórakozni, és elég ez tényleg egy pohár forradbor vagy te, nem kell hozzá több. Nemrég volt ugye Mikulás, szerintem említsük meg azt, hogy decemberben hogyan indult a hónapotok, mi minden volt, és mi lesz még ezután? Hát a decemberben természetesen próbálunk minden lakos számára, illetve minden gyermek számára juttatni egy csomagot valamilyen formában, ugye természetesen iskolába, óvodába, tehát van külön még a kultúrházunkban, illetve a könyvtárunkban van egy még nem óvodás gyermekek számára egy karácsonyi ajándékozás. Hát ők néha még megijednek a télapó mély hangjától, de úgy látom, hogy ez mindenkinek nagy örömet szokott adni. Illetve a évvége folyamán sikerült egy kis pénzt tartalékolni az önkormányzatunknak, és egy lehetőséget biztosítottunk a lakosok számára, hogy közüzemi számlátra tudjuk egy kis támogatást adni, és ezt még az idei folyamán ki szeretnénk osztani. Hogyha egy polgármestertől azt kérdezném, hogy hogyan jellemezné akár egy-két mondattal az idei évet, a településnek az idei évét, mi az, ami a legfontosabb lenne, amit kiemelnél? Milyennek érzed a Örményesnek az 2017-es esztendejét? Ez talán tőlem nagy képének hangzik, de dinamikussal jellemezném, hisz nagyon sok beruházás elkezdődött, pályázati formák ugye beletek nyújtva, van nyertes pályázatunk is, illetve lezárult ugye nagy projektek is, és ezt külön köszönöm amúgy a mostani irányításnak, mostani kormánynak, hisz rengeteg lehetőséget biztosít, akár egy ilyen kis település életőségének a javítására is. Ezek nagyon fontos dolgok, de én úgy érzem, hogy minden támogatást megkaptunk, sőt, én azt mondom, hogy kimagaslóan, és ezt innen köszönném meg. Úgyhogy egy szóval dinamikus lett a kis településünk. És karácsony közeletével mi az, amit üzennél akár az örményesi lakosoknak, vagy úgy általában a világban az embereknek?
Hát én azt mondom, hogy főleg így az ünnepek folyamán, de ezt egész évre tartsuk meg, hogy szeretetben és békességben éljünk egymással, és amink van, azt a körülnézünk, mindig karácsony környékén nézünk körül, de ezeket az értékeket minden nap vegyük észre, és azt minden nap tudjuk érezni, hogy igen, maga az élet nem csak rossz dolgokból, hanem rengeteg jó dologból áll. Én ezt meg mindenkinek persze békés karácsony ünnepeket kívánok.